move towards full marketization of the Hungarian economy implies the retreat of the party from the economic sphere. How far can the party retreat? Mennyire vonult vissza? Hát ez egy komoly problémája a reformprogramunknak. Maga a program is, az általunk készített program is kijelenti, hogy a párt és állam közötti munkamegosztást, szereposztást meg kell változtatni. Egyértelműen el kell határolni az állam gazdasági szerepét, és a pártnak valóban csak az elvi irányításra, tehát a hosszú távú stratégiákra szabad koncentrálnia. Ha ezt nem tudjuk megvalósítani, akkor valóban nehezen képzelhető el egy piaci típusú reform bevezetése, de azt gondolom, hogy erre most van esély. Ha most van esélybe, beleértem a nemzetközi fejleményeket, a Szovjetunióbeli fejleményeket is, amelyek ehhez kedvező alapot teremtenek. És beleértem azt is sajnos, hogy nagyon rossz a magyar gazdaság helyzete, ami kényszerítő erő arra, hogy aprólékos, sok és nem összehangolt irányítással ne tegyük tönkre a gazdaságot. Gorbachev advocates closer integration of the Comecon while talking of economic reform. There might be a slight contradiction between these two elements of his rhetoric. What's the Hungarian response to this? How compatible is your program, your reform, with Gorbachev's call for closer integration in the Comecon? A Szovjetunióbeli fejlemények minket kétféleképpen érintenek. A politikai változások kedvező légkört teremtenek a magyar reformtörekvéseknek. Az a törekvés, hogy a KGST szigorúbban működjön együtt, ez kétségtelenül komoly problémákat okoz. Mindazonáltal a jelenlegi javaslatokban szerepel a KGST mechanizmus korszerűsítése is, és ezt nem Magyarország kezdeményezi, hanem más, elsősorban a Szovjetunió kezdeményezi. Abban az esetben az együttműködésnek jobb formái lehetségesek. Ma, ameddig a Comecon kapcsolatokban a pénz szerepe nagyon kicsi, olyan típusú javaslatokon is gondolkozunk, hogy kereskedőházszerű vállalatokkal kapcsoljuk össze a magyar termelőket és a szovjet partnerokkal. Tehát iktassunk közbe kereskedőházakat, amelyek a két mechanizmus eltéréséből fakadó problémák, feszültségeket enyhítik. Ez nehéz volt, nem tehetek róla. 1018. Az igazi probléma az, hogy a szocialista országokkal való gazdasági kapcsolatokban nem működik a pénz. Ha működne a pénz, akkor a kereskedelmi kapcsolatok fejlesztése előtt nem volna akadály. Itt az a probléma, hogy naturális tervezési eszközökkel akarják szorosabbra fonni a kapcsolatokat, nagy fejlesztési programokkal. Tehát nem a jelszó a kérdés, hogy a szocialista országok között legyen jelentős kereskedelmi kapcsolat, hanem az a döntő kérdés, hogy ezt a kereskedelmi kapcsolatot egy olyan gazdasági együttműködési rendszerbe kell megvalósítani, ahol nem működik a pénz, és nem működik a piac. Ilyen esetben a KGST-re termelő vállalatok rövid idő alatt megszűnnek versenyképesek lenni, lemaradnak a műszaki fejlesztésben. Tehát ezt a kérdést is mechanizmus kérdésnek tekintjük. Ezért úgy gondoljuk, hogy ha a KGST-ben megerősödnek azok a törekvések, amelyek a transzferábilis rubelt fokozatosan konvertibilissé kívánják majd tenni, akkor lehetséges egy racionális alapokra helyezett együttműködés a Comecon piacon is. Ameddig ez nem valósul meg, addig megpróbálkozunk olyan kereskedőházak létrehozásával, amelyek a magyar vállalatokkal üzleti partnerekként állnak szemben, és ők kereskednek tehát közvetlen a szovjet partnerekkel, magyarul
vagyis közbeiktatjuk ezeket a kereskedőházakat a közvetlen vállalatközi kapcsolatok közé. Ezzel véljük enyhíteni ezt az ellentmondást, amely, mondom, elsősorban nem gazdaságpolitikai ellentmondás. A nyugat felé való nyitást nem zárja ki a Gorbacsovi politika. A keleti kapcsolatok racionalizálása itt a kulcskérdés, amit meg kell oldani. Itt az ellentmondás gyökere. Most Your report says that there can be no economic reform without political change, without political reform. What is the connection between the two? And why is political reform the key to economic reform? Több oka is van. Először is olyan súlyos helyzetben van a gazdaság, hogy nem lehet megvalósítani egy reformprogramot a társadalom feje felett. Tehát úgy, hogy egy szűkkörű apparátus kidolgozza, majd meggyőzi őket. Ez csak nyílt társadalmi vitákban lehet elfogadtatni egy programot egy olyan helyzetben, amely áldozatot követel a társadalomtól. A másodikok, hogy a gazdaság hatékony működésért az a párt és állam viszonyának tisztázását, a parlament szerepének az erősítését, egyáltalán szilárd garanciák kiépítését igényli, és ez már nem egyszerűen gazdasági kérdés. Itt már vezetők szelekciója is fontos, vezetők kiválasztódása is nagyon fontos kérdés. Nem lehet elhatárolni a gazdaságot a politikai intézményrendszer működésétől. Ezt egyébként már számos elméleti szakember, például Bruce is bebizonyította, hogy ilyen mesterséges különválasztása a gazdasági és társadalmi problémáknak nincs. Érthető volt elnézést?